Varázslatos hangulat alakult ki szombaton este a Városháza díszudvarán. Az egyhetes programsorozat zárásaként Szabó Balázs bandája lépett fel a színpadon. Szabó Balázs egykor cirókás bábszínészként talált otthon a városunkban. Itt alapította meg bandáját, és a színház színész lakásában írta meg az első dalokat, amelyek közül több most is felcsendő szombaton. A Bájolótól a hétköznapi című számig sok ismert és kevésbé ismert dalt hallhatott a közönség, akiknek az énekes felidézte a régi kecskeméti táncházainak hangulatát. A közönség vele együtt énekelte a dalokat, így egy csodálatos hangulatú koncerttel zárult a Városháza átadó ünnepsége.